Üdvözlök mindenkit, Péter vagyok a Gerisofttól, és ebben a mai videóban egy egyedi kiegészítőt szeretnék bemutatni, amit a Days töltőkhöz fejlesztettünk ki. Aki nem ismeri még ezeket a töltőket, azoknak teszek linket a leírásba. Egy kiváló olasz autótöltőgyártónak a termékeiről beszélünk, akiknek az egyik legnépszerűbb fali töltő modellje az ebben a két kinézetben készül. Általában a Days Home kivitel ez a csepp alakú, a kábeles, a Share modellek pedig legtöbbször ebbe a szögletes modellbe vagy modellházba kerülnek bele, mert ez egyrészt ajzatos töltőként is készülhet, illetve kábeles töltőnek, és ebben van hely mid-hiteles mérőnek, míg az egyszerűbb modellben nincsen hely a mid-hiteles mérőnek, de ez a két Days Box töltőmodell, ez a legnépszerűbb. Mindkét modellre igaz, hogy viszonylag könnyen fel lehet szerelni a falra, két csavarral felül fel kell akasztani, és két csavarral alulról meg kell erősíteni a falon, a kábel bevezetést pedig egy alulról membránokon keresztül lehet bevezetni, illetve ha a falon úgy szereljük föl, hogy a falról merőlegesen jön ki a kábel, akkor két furathely áll rendelkezésre. Ugyanez az elve a nagyobbik modellnek, ami általában a Days Share modell szokott lenni, két csavarral felakasztjuk a falra, alul két csavarral megrögzítjük, és ugye ez már volt egyszer falon bemutatóban, itt látszik, hogy itt van az erős áram, illetve a gyenge áramnak a bemenő kábele, illetve itt vannak a gumimembránok ennek is az alján. Hogyha ezeket a töltőket felszereljük a falra, akkor ugye kétféleképpen lehet bemenni, alulról, illetve hátulról. Ami általában egy nagyon jó dolog, mert fölülről nagyon rossz a víz elleni tömítettsége, bármilyen tömítő elemet veszünk, idővel ott elvékonyodhat a gumi, és befolyhat a nedvesség. Ennek ellenére előfordulhat, hogy úgy jövünk a kábellel, hogy fentről érkezik a kábel, ez esetben, normál esetben bármilyen töltőnél ugye el kell menni oldalt, megkerülni a töltőt és alulról bemenni. Viszont ez általában nem szép, illetve ha van integrált kábeltartó, akkor különösen útba lehet, hogy ezen az oldalon már nem jöhetünk le a kábellel, csak a töltő másik oldalán, de egyébként is indokolatlan, és azért nem szép, ha most a kábelt köré tekerjük a töltőnek, úgy van kialakítva a burkolata, hogy a töltőre fel lehet akasztani a kábelt feltekerve, akkor megint csak zavar minket egy kábel egy védőcsőben. Egyrészt ennek a probléma, ez hatványozottan jelentkezett egy projektnél, ahol meglévő töltőket cseréltünk le, amikbe felülről volt a beállás, és ezt meg kellett oldani, ezt a feladatot, és ehhez gyártottunk és fejlesztettünk le két különböző távtartót. Ezek a távtartók mindegyike úgy lett kifejlesztve, hogy felül be tud menni a két kábel, az egyiken az erős áram, a másikon a gyenge áram, tehát az UTP kábel. Ez egy felülről szűkülő furat, 25 mm-es műanyag védőcsövet tud fogadni, 5x10-es kábel el tud jönni, az ív segít abban, hogy kiforduljunk a kábellel, és a másik izgalmas pontja ennek a távtartónak, de ugyanúgy ennek is, ez is ugyanúgy fölülről jön be a két merev védőcső, vagy a gégecsövet is be lehet pattintani, le tud jönni a kábel, kijön az erős áram, gyenge áram belőle. Viszont az alapkoncepció az volt, hogy kizárólag az eredeti rögzítő csavarjaival lehessen felrakni a töltőt, ezáltal a furatok, a fészek kiképzések, a különböző könnyítések mind-mind azért vannak rajta, hogy egy-egy pontjára a töltőnek passzoljon,
és így az eredeti fúrósablonnal, amit a gépkönyvében megadnak, hogy milyen furatokkal kell felszerelni a töltőt, az eredeti furatokkal, az eredeti tiplikkel magát a töltőt a falra rögzítjük, a távtartóval együtt. Tehát ö, nem a távtartót rögzítjük a falra, és a távtartóhoz csavarozzuk a töltőt, hanem a merevséget továbbra is az eredeti csavarok fogják adni. Ehhez a normál hosszúságú csavarok, amit adnak a töltőhöz, ezek helyett kell használni a hosszabb csavarokat, ezt ide akasztom, hogy látható legyen. Annyi a különbség, hogy 40 mm-rel hosszabbak a csavarok. A lényeg, hogy ugyanolyan fejű akasztós csavarral ezeken a pontokon, ahol normál esetben a falra csavaroznánk a töltőt, ahelyett használjuk a hosszú csavarokat, az akasztósat, alul pedig, ahol itt jönne át az a csavar, ami rögzíti a falhoz, tehát ez konkrétan odaszorítja, ahelyett is egy hosszabb csavart alkalmazunk, hogy meglegyen a megfelelő hossz. Így maga a töltő felszerelése az eredeti csavarokkal, az eredeti fülek belejönnek a kikönnyítésbe, és most igaz, hogy nem falon vagyunk, de gyakorlatilag így megfogja. Tehát ez a tiplivel együtt rögzül a falba, és magát a töltőt a falhoz csavarozzuk. Ez a 3D nyomtatott egység, ami egyébként rendkívül erős, tehát belül mégsejtszerkezettel meg van erősítve, nem ehhez rögzítjük, ez csak egy távtartóként funkcionál, és maga a töltő felszerelése, rögzítése az pontosan úgy zajlik, mint a normál esetben. Ugye lehet látni, hogy ezek a szögletes fülek jönnek ide, itt kiáll a csavarfej, és ezzel a távtartóval együtt rá kell akasztani a töltőt, alulról meg kell rögzíteni, és ez hajszál pontosan követi a töltő kontúrját, és ha ezzel úgy szereljük fel a töltőt, hogy fölülről megy be a kábel, akkor a falon ugyanúgy föl fogjuk tudni tekerni a kábelt, és nem kell megkerülni az egész töltőt, hanem egy esztétikus felszerelést tudunk végrehajtani. Ezzel a távtartóval még egyszer mutatom a másik töltőnél is 100%-ban a töltőre van illesztve, minden egyes vonalát követi, és könnyű a felszerelés. A leírásba beteszek egy short videót, amin látható, hogy milyen egyszerű a szerelése ezzel a távtartóval, konkrétan ennek a Dacebox Share TK kivitelű töltőnek. Meg fogjátok tudni nézni, illetve a leírásba belerakom mind a két távtartónak a linkjét, ez mától elérhető a webáruházban, rendelhető, néhány napos átfutással nagyobb mennyiségeket is tudunk belőle gyártani, és meg lehet változtatni a felszerelési módot. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!